Tegnap este érintve voltam egy bizonyos ügyben. Én, Putyin, illetve egy ózdi hölgy. Hogyan össze ez a három? Elmesélem. Következő történt. Tegnap este nagyon vicces hangulatomban talált egy internetes csaló, aki közölte velem, mint ahogy gondolom sokatokkal ez már megtörtént, hogy 500 000 euró boldog tulajdonosa lehetek, hiszen ő úgy döntött, hogy ezt nekem adja. Most kivételesen nem azért, mert a halálán van, hanem egész egyszerűen, mert földobta az érmét. Ebből fej vagy írás helyett egyébként Lászlóvári Csongor lett, aki én vagyok. Tehát az érem harmadik oldala. Nagyon boldog voltam, mondtam, hogy szuper, mindig is szerettem volna ajándék $500 000. Végre itt a lehetőség. Rá is kérdeztem, hogy ugyan mit kellene tenni ezért a nevetséges összegért. Mondták, hogy semmi gond, egy űrlapot kell kitöltenem. Hát mondtam, űrlap kitöltése, ez még úgy talán belefér, csináljuk. Hány gyerekem van, milyen magas vagyok, egyebek, tehát olyan kérdéseket, ami nyilván teljesen kézenfekvő egyébként egy ajándékozás előtt. Ezeket a lehető legviccesebb módon megválaszoltam. Ők elégedettek voltak, valószínűleg nem olvasták el, és utána jött a kérdés, hogy hát tudnék-e küldeni magamról bármilyen módon egy fényképes igazolványt. Hát mondtam, hogy természetesen ez a legkevesebb, hiszen legalább 2 perce beszélgettünk, ez azért már bőven elég ahhoz, hogy az ember kialakítson magában egy bizalmi faktort. Pár perc alatt kialakulnak komoly barátságok, néhányaknál szerelmek, tehát azt gondolom, hogy ez belefér a mai világban, $500 000, most még megtörténhet, oké. Hát így is történt, letöltöttem az internetről egy igazolványképet, mondjuk igaz, hogy a Hitman volt rajta, de ez őket nem zavarta, rá meg hasonlított, úgyhogy gondoltam, hogy mindenki nyerhet. Elküldtem nekik ezt, ami nem felelt meg, mert túl pici volt az igazolványkép. Hát gondoltam, ezzel nem tudunk segíteni, úgyhogy elküldtem nekik Putyinét. Mert hogy ezt meg lehet találni, az interneten fönn van. Ezt én fogtam és elküldtem nekik, ők megnézték, hitelesnek találták, mert nyilván a profilképem alapján, meg Putyin 2 tojás. Mondjuk persze ő egy kicsit idősebb, de hát most már én sem tartom magam túl jól, úgyhogy mondhatni, lehet, hogy ő még jobban tartja magát, és inkább ő néz ki annyinak, mint én. A lényeg, elküldtem, kértek még egy közelebbit, hogy ezt a Kreml oldaláról letöltöttem, mindenki boldog volt, ők is, én is ráértünk, ők is ráértek, boldogá tettük egymást, hiszen nagyon vicces időt töltöttünk el egymásra, csak ők ezt komolyan gondolták. A következő esemény az volt, hogy jött a kérdés, hogy mennyit ér meg nekem az, hogy $500 000 kapjak. Hát mondom, nyilván kevesebb, mint $500 000, mert ugye utána nem éri meg. Úgyhogy ebből akkor a végén az jött ki, hogy 200 000 magyar forintban állapodtunk meg, ahol azért elkezdtem sejteni, hogy itt azért valami nem teljesen kerek. Mármint eddig is sejtettem, csak ugye a magyar szára nem voltam lelkileg fölkészülve, úgyhogy az történt, hogy nemes egyszerűséggel beszéltettem őket, elkértem a banki adatokat, mindent, amihez kellett, és a gyanúm be is igazolódott, valószínűleg egy hölgynek a számláját valamilyen módon, hát nem az, hogy feltörték, ugye ez szakmaiatlan kifejezés, hozzájutottak az adataihoz, és közvetlen vagy közvetlen módon rendelkezhettek azokkal az összegekkel, ami ezen szerepelt, mármint amiket még ők duzasztottak hozzá. Látszik nagyon jól, hogy ha az ember nincs is túlzottan sok szellemi tőkével megáldva, akkor is tud ilyen jellegű csalást kreálni. Gondoltam, rákérdezek még egy pár apróságra annak érdekében, hogy kiderítsük, hogy mi történt itt. Hiszen csalni és egy számlára pénzt kérni, az nem egy nagy téma, na de hogy jön ide egy magyar szál olyan csalók részéről, akik szemmel láthatólag abszolút nem beszélnek magyarul, hanem egy Google fordítós segítséggel tudnak velem kommunikálni. Amíg a csalókat ébren tartottam a különböző kérdésekkel, felhívtam az adott banknak az ügyfélszolgálatát, ahol is közöltem velük, hogy hát valószínűleg egy ügyfelük csalás áldozata lett. A hölgy kikérdezte az ügyfélszolgálat részéről, hogy minden történt, de elmondtam, hogy itt gyakorlatilag még Putyin is részese volt ennek a dolognak. Pillanatra hallottam, hogy elnémul a vonal, valószínűleg a hölgy kinevette magát. Putyin, igen. Ebben az esetben akkor majd kapcsolnám még egy kollégát, átnéznék, stb. A lényeg, ami lényeg, hogy e tekintetben happy end-el ért véget a dolog, hiszen onnantól kezdve, hogy megkaptam a banki adatokat, tudtam ellenőrizni azt, hogy ez mely bankhoz tartozik, és tudtam figyelmeztetni közvetve a tulajdonosát arra, hogy itt valami baj van. Az eset tanulsága egyébként, most nem térek ki arra, hogy Putyinnal ne szórakozunk, inkább nagyon vigyázzunk arra, hogy ha pénzígéretéről van szó, mindenki nagyon happy, mindenki nagyon boldog, de az optimizmusunk és a hitünk az, amit csatába tud csalni, ilyenkor még egy teljesen primitív csalás esetén is. Erre vigyázunk. A másik pedig az, hogy a bankok, pénzintézetek az ég adta világon soha, semmilyen módon nem kommunikálnak
legalábbis személyes adatok kérése kapcsán, e-mailben, pláne nem Messengeren, és telefonon sem. Jó, úgyhogy történet vége, remélem, hogy mindenkinek sikerült egy kicsit derülni ezen a dolgon, aztán reméljük a legjobbakat, hogy még sok hasonló megkeresést kapok, mert egyébként vicces módon szeretnék ezekkel foglalkozni, ez valahogy mindig feldobja a napomat.